Én vagyok az apád. Mert a nézését, meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Sanyi! Sanyikám! Sanyi! Jaj! Sanyikám! Jaj, miért csinálod ezt velem? Jaj! Uram, ez megdöglött! Uram Istenem! Hát nézd ezt vele!今回は神父様と共においでです。旦那様が妖精にさらわれていた期間について疑問をお持ちのようで。Egy like, egy puszi, egy dislike, egy pofon! Istine! A kurva életbe! Hát mit védett ez a gyerek? Miért nem védekezett a vasút ellen? Legyen táncest. Hogy találjak ki jobbat, amikor nézel itt a foncsor tekinteteddel? Mi? Tudsz jobbat? Tudsz? Akkor mondjad már! Miért nem mondod? Imádlak, szomorú szamuráj. Ó, de cuki, de cuki, jaj, de cuki, de cuki, ó, de cuki, de cuki, jaj, de cuki. Ó, elhagyott engem az ember, jaj, de boldoggá tett ezzel. Felveszem az ünneplőmet. Ringat a víz, hidd el, te kedves, jobb, ahol nedves, a tenger hív. Szállj, szállj, szállj fel magasra, dalom, hódítsd meg most a kék eget. Mondd meg nekem, kicsi madár, mikor lesz már nyár. Emedelket összegyűlnek, szépen zenkedeznek. Ha mindent megcsinálhatok azért, mert Dancsó Péter megengedte, megnyalhatom a füledet? Mert hát Dancsó Péter megengedte. De miért éri el? Miért éri el azt a kurva előtt? Hogy nézel ki, bassz meg? Hogy nézel ki? Úgy nézel ki, mint ez a köcsög kartoncica! Kurva életben! A két testvér már éppen hazafelé készülődött, mikor hirtelen egy csodálatos szarvas bukkant fel előttük. De olyan ám, amilyet még soha nem láttak. Fehér a szőre, mint a hó, ragyog a szeme, mint a gyémánt, ágas-bogas két szarva pedig egymásba fonódva olyan, mint a koszorú. Amikor a megfázás miatt arra vágyik, bár csak egész nap az ágyban maradhat, akkor a neocitrán erejére van szüksége. A neocitrán forró ital formájának köszönhetően gyorsabban megkezdheti felszívódását, mint a tabletta. Így újra gyorsan önmaga lehet. Neocitrán. Erőt ad a megfázással szemben. Lunáris prizma hatalma! Változtassát engem!
tündér vagyok. Azért jöttem, hogy megbüntesselek. Megbüntetlek téged a hold nevében, hogy megvédjem a földet. Pillangó, tarka szárnyú pillangó, vigazzál a forron tűz a nyári napfény. Pillangó, tarka szárnyú pillangó. Mi újság? Hív a cicu